Adj gázt! Adj gázt! Hát ennek a gyereknek még kell tanulni, mert így megy, így ahogy így ahogy megy, tud menni rendesen, de hát még az elindulásnál egy kicsit bajok vannak, de amúgy még jó. Egykor azt utána állj meg. Adj gázt! Ez lesz az utolsó kör. Még neki még szokni kell azért a motorozást, mert még nem tud. Már nagyon rég motorozott, de hát akkor se izé Simpsonnal, hanem csak robogóval. Fordulsz és állj meg. Kuplunk! Fék!